Világsztár az egyetemen. A második Miskolci Egyetemi Tavaszi Fesztivál nyitókoncertjén, a hagyományos húsvéti hangversenyen, a Bartók Béla Zeneművészeti Kar szimfonikus zenekara kíséretében Miklós Erika, Kossuth és Liszt Ferenc díjas koloratúr szoprán lépett fel a Miskolci Egyetem díszaulájában. Az érdeklődőket május 24-éig várják a koncertek a fesztivál keretében. Az oktatókat és a hallgatókat kimagasló munkájukért és eredményeikért ismerte el a Miskolci Egyetem. A hallgatók tanulmányi emlékérmeket és emléklapokat vehettek át az ünnepi szenátusi ülésen. Elkezdődött a visszaszámlálás, hiszen már kevesebb mint 100 nap van hátra a Miskolci Egyetem szervezésében idén júliusban megrendezésre kerülő két nagyszabású nemzetközi sportversenyig. Az Európai Egyetemi Bajnokság keretében tollaslabdázók és vízilabdázók érkeznek Miskolcra közel 40 európai egyetemről. A Miskolci Egyetemet tollaslabdázók képviselik, akik már készülnek a versenyre.